Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort! Lóci, hova mégy, mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázre zsóról, ide az ollót? Nem szabad! Rettenetes! Megint ledobtad az erkélyről a mozsarat. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta a könyvespolcokat egész délután. A kaktusz bimbait lenyírta, s felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi, s végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volnál, ahol a gyerek? És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, s minden láb volt, csupa láb. S megnőtt a magas, a messze, s csak a padló volt enyém, mint nyomorult kis rammozottam a szoba börtönfenekén. S ijesztő volt odalentről, ja nagyok a nagyok, minden tudnak és erősek, s én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, úri horgas vágy emelt, föl, föl, mint az első hajós, ki az egek felé szányra kelt. S lassan elfutott a méreg, hogy mégse szállok, nem növök, feszentem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, s már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem. Ó, hogy meggyűlöltem! S ekkor zsupsz egy pillanat, Lóci rerántotta az abroszt, s már iszkolt tudva, hogy kikap. Felugrottam, te kölyök! Aztán. No, ne félj, mondtam csendesen, s magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen.